Megérkeztünk a liftekhez. Itt ez a lift folyosó. Sarkonként 4x4 lift visz fölfelé. Most az az érdekessége a liftnek, hogy mivel piramis alakú van, ezért össze-vissza dől. Közben beszálltak hozzánk, úgyhogy 12-re megyünk, 15 emeletes csúcsút fölveszed, az ahogy pont én dőlök arra felé, mondjuk ezt nem látni. Most dőlök. Goes sideways. Yes. Bye. Bye. Ennyivel tovább tart a videó. Pont berakta a kezét, hogy ne menjünk el a lifttel. Mekkora patkány. Ja, figyeld, a dőlésemet vett fel. Nem tudok úgy kizumolni, hogy lehessen látni a dőlést. Igen, de most dől a lift. Visszatérve, Csúcsú, menj ki a képből. Visszatérve a Bookingon, $600 volt a szállás. Na most, amikor ideértünk, meg a recepciónál lefoglaltuk, 860-at kellett fizetni. Ma azt mondták, hogy a helyi adó az rendben van, plusz még azt mondták, hogy a szolgáltatásokat azt igénybe kell venni kötelezően. Úgyhogy az még volt. 260-nal több, úgyhogy nagy kamu a Booking.com-ára. Ez itt a belső tér. Itt végig, ezek itt szobák. Viszont a szoba az hibátlan. A szoba az teljes jó, két ilyen makett, mondom. Itt lent ez mi is, nem tudom, biztos kávézó. Ott még egy ilyen kis piramis. Badisz kiállítás. Meg valami Titanic kiállítás. A Badiszt azt meg fogjuk nézni a Csúcskóval, hogy ötleteket merítsek hozzá. Titanic jobban érdekel. Mondjuk az csak képek vannak ott, nem? Titanicban csak képek lehet. Na, megyünk a szobába. A szoba az teljesen jó. Vezetékes internet. Úgyhogy máshol ilyen wifi-t adnak, ami vagy jó, vagy nem jó. Kártyával nyílik. Na, itt vagyunk. Az a igazság, hogy ezt először kellett volna fölvenni, mert most teljesen nem úgy néz ki a szoba, mivel már belaktuk. Zuhanyzó, ez teljesen jó. Nem tudok annyira hátradőlni, hogy benne legyen a képben. Na, így néz ki a szoba. Ilyen kis tükrös történet. Két ágy. Persze miért lenne behúzva? Mi sose húzzuk be. És akkor itt van egy ilyen számítógépes történet. TV. Klíma. Ez rendesen dolgozik. Lóra van állítva, de még így is gyakorlatilag nincs 21 foknál több. Na, ez a kilátás a szobából. Ez a The Hotel. Ők csak azt mondták, ők a hotel. A Mendelővé, és ott látjuk a repteret. Most, hogyha szerencsénk van, akkor látunk egy felszállást. De azt hiszem, ott száll egy pont felszáll egy repülő. Na hát röviden ennyi. Ennyi a történet, ahol lakunk.